Most! Nézzél fel, tesó! Itt nem, itt a porton. Igen. Az majd velem foruljon a vízbe. Inkább ide közel. Ne, ne próbáljál felállni. Azt a kur... Maradj ott inkább, haver. Én nem álltam volna föl, most beesett volna a tűz, mint a szarvágon. Nagyon meleged. Egészség! Nagyon meleged a vízvágon. Uramisten! Hallod, Russell? Hú, de emlegettek téged! Jó, az egész pityú! Beletöröltem! Attól már vigyázz a lábadra, ez nagyon meleg ott is. Nem fogja abba hagyni a gyerekvágot, Bazdmeg, ezt nem hiszem. Ne kamerázz. Fejjel ugrok, bazzeg. Bele ne terepeljen. Ne. Vakut lőd le. Nagyon durva. Vége. Csumi van. Innen dél egyre. Hello, bro.